Várjál, figyelj! Szabályosan, de nem menni földig. Jó? 1, 2, 3! Nyomjál! 2, 4, 3, 7, 12, mi van más ráció? Boci! Mi? Hát még egy perc! Na, akkor elzítsük fölülni hátukra! Mi van? Még van vissza? Na még fél perc, srácok! Kiszámolja! Ne, csináld, ne hagyd! Kiszámolja! Pucsics! Kiszámolja! Jó, nem tudom semmit! 28, hát ilyen hurka vagy, 70-nél kéne tartani, gyerünk! Gyerünk, lemaradsz! Gyerünk már, 10 másodperc! Még egy 10! Még 10! Gyerünk! Még 2! Jó! Megvan az 1 perc!